Teljes létszámban ült tárgyalóasztalhoz a képviselőtestület január 19-én, és a községi rendőrség éves beszámolójával indult az ülés. Vince Csaba, a helyi rendőrség parancsnoka írásos beszámolóban adott képet a két helyi rendőrből és a közrendvédelmét szolgáló, egy tagból álló állomány munkájáról. A helyi rendőrség munkáját 2014-ben is segítette a 4 polgári önkéntes, és az illetéktelen fakivágások, szemétlerakatok felderítésében a vadászok információja szinte nélkülözhetetlen volt. A lakossággal való szoros együttműködés ugyanolyan fontos és első számú prioritást élvez a helyi rendőrség munkájában, mint az állami rendőrséggel való effektív együttműködés. Amíg a beszámoló az állami rendőrséggel való együttműködést pozitívan értékelte, addig Anton Grentek az ülésen elmarasztalóan nyilatkozott az állami rendőrség szőgyénben végzett munkájáról. Vince Csaba parancsnok szerint olyan szempontból igaz a meglátás, hogy jóval ritkábban jelenik meg a járőrszolgálat a faluban a régebbi trenddel szemben, amikor szinte 2 naponta jelen volt az állami rendőrség a községben, és a kommunikáció is folyamatos volt. Víg Gábor polgármester elmondta, hogy az ülésre meghívta a párkányi rendőrség igazgatóját, aki távolmaradását azzal is magyarázta, hogy előbb megvárná, hogy az önkormányzat milyen formában kívánja működtetni a helyi rendőrséget a továbbiakban. A vállalkozások és a községi vagyon kezelésének bizottsága is tárgyalta a községi rendőrség munkáját. Simonka István, a bizottság elnöke, a hangsúlyt a fiatal korúak tudatmódosító kábítószerek használati szokásaira helyezte, ellentétben az alkohollal, amely kiszűréséhez Anton Grentek szerint alkoholszonda vásárlására lenne szükség, ha a velük együttműködő bizottság ennek fejében büntetést róna ki. A rendőrök szerint kábítószer ügyben nincs látványos változás az elmúlt évekhez viszonyítva úgy kereslet, mint kínálati oldalon, mert a kínálatot biztosító személyek szőgyéniek, akik személyazonossága 100%-ra ismert a helyi rendőrök előtt, és az általuk ismert információkat rendszeresen továbbítják az állami rendőrség felé. Simonka István mielőtt feltárta volna a községi rendőrség rentabilitását tükröző álláspontot, érdeklődött a rendőrkapitánytól, milyen problematikával találják magukat legtöbbet szemben a rendőrei. Az utóbbi időben a legtöbb riasztást a családon belüli erőszak eredményezi. Tudom, hogy arról szólt előtte a vita úgy berkekben, hogy egyáltalán mennyien legyenek, hogy maradjanak-e, legyenek-e többen, de a komisszión belül is sokszor felhoztak azt a hozzászólást, hogy de ők legalább, mert a családon belül erőszakkal van probléma, sajnos Szőgyénben, ami meglepő, és hogy ők legalább a Szőgyének azok, akik leghamarabb ki tudnak menni, mert ha fölhívják a parkanyákat, akkor az nagyon sokáig, tehát még kijönnek, és azért még egyszer azt mondom, hogy egy családon belül erőszakhoz jön ki egy parkany, vagy egy részekhez, vagy egy kábítószer, és az nagy különbség. És azért a komisszión belül volt olyan javaslat, hogy egy emberrel dolgozunk, de a komisszión belül volt olyan javaslat is, hogy még lehet, hogy ők kevesek is. A Környezetvédelem, Közbiztonság, Vagyonvédelem és Közrend Bizottsága is tárgyalta a községi rendőrség ügyét, és írásos javaslatot nyújtott be a testületi ülésre, miszerint a készenléti üzemmódot át kell alakítani megelőző üzemmódra, hogy az utcán biztosítsák a polgárok biztonságát a rendőrök. A törvényből adódó feladatok elvégzése kerüljön előtérbe napi jelentéssel a polgármesternek. A bizottság az önkéntességre nagyobb hangsúlyt fektetne a szerdahai példa alapján. A vandalizmus megállítása érdekében kamerarendszert javasol kiépíteni a legfrekventáltabb helyeken. A szervezési intézkedések bevezetése után mély vizsgálatot indítványoz a községi rendőrségnél, és a község anyagi helyzetét szem előtt tartva óvintézkedéseket kell beiktatni. A bizottság nem hozott döntést a létszámcsökkenés vagy növelés ügyben. Mi tisztán pénzügyi oldalról vizsgáltuk a rendőrség működését. Ahogy látjuk, a költségvetés 29.500 euró volt a 2014-es évre, 2015-es évre 34.850 euró, tehát ennek tükrében vizsgáltuk ezt. Nem szakmailag nem tudjuk megítélni, nem is próbáltuk megítélni. Ezek alapján ugye a bizottság
szavazott, és azt a javaslatot szavazta meg, hogy a községi rendőrség létszámának a csökkentését javasolja. Víg Gábor polgármester összegezve a bizottsági értékelőket leszögezte, nincs konkrét álláspont egy bizottságot kivéve. A meglátások, javaslatok tükrében a testület megjegyzésekkel elfogadta a községi rendőrség éves beszámolóját. A Környezetvédelem, Közbiztonság, Vagyonvédelem és Közrendbizottsága nem csak a községi rendőrség munkáját vizsgálta, de további környezetvédelmi javaslatokat is tett a testület felé. Szennyvízszívatás ügyben, mint megfelelő árkalkuláció, az illegális szemétlerakatok megszüntetésére pedig javasolják a fotocsapdák elhelyezését, zöld területek bővítését és azok szakszerű, folyamatos gondozását, a parlagfű kezelését és a Dobrapatak állagának mostani dokumentálását, majd tisztítását. Kunyik Vilmos független képviselő visszatérve a biztonsághoz határozottan felhívta a testület figyelmét a Halastó mentén haladó közúton történő sorozatos balesetekre, az erre figyelmeztető közlekedési tábla ellenére. Szerinte sebességkorlátozásra van szükség. Még Simonka István független képviselő szerint hatékonyabb volna a szalagkorlát, hiszen nem egyszer a Szőgyéniek is balesetet szenvednek, a Halastó mentén pedig jól ismerik a közlekedési viszonyokat. A testület olyan kiegészítéssel fogadta el a bizottság beszámolóját, hogyha az útkezelőség nem helyez ki a sebesség csökkentésére intő közúti táblákat, akkor magánterületen a község készítsen saját költségén egy olyan táblát, amely felhívja a járművezető figyelmét a körültekintő vezetésre. A község által benyújtott beszámolóból kiderült, hogy összesen 13.701 euró tartozása van a bérlőknek a bérbe adott lakó és nem lakó területekért. Fizikai személyek 7.178, míg a jogi személyek 6.123 euróval tartoznak. 2 jogi személy már megkapta a kilakoltatási felszólítást a sorozatos bérleti díjfizetés elmaradása véget. Fizikai személyek közül egy perben áll a községgel. 1 éve bírósági per zajlik a kilakoltatás ügyében. A bírósági döntés szerint, ha nem lesz közben fellebbezés, akkor a kilakoltatás jogerőre emelkedik a közel 2000 eurós tartozás miatt. A pénzügyi és a jogi törvényhozás bizottsága ülésén több javaslat is elhangzott, elsőként a községi hivatal nyitvatartására tettek javaslatot. Ennek tükrében a hivatal már az új nyitvatartás szerint fogadja az ügyfeleket. A titkárság kimondottan ügyfélbarát irodává minősült át, ami azt jelenti, hogy a hét minden munkanapján az ügyfelek rendelkezésére áll, ahol befizethetik az adókat, illetékeket, iktatás, fénymásolás, hitelesítés is zajlik egyebek mellett. A községi hivatal többi irodája hétfő, szerda, péntek napokon áll a lakosság rendelkezésére, hétfőn 16 óráig, szerdán 17 óráig, pénteken 11:30-ig. Az önkormányzatnál kialakított foglalkoztatási rendszer kidolgozásával is megbízta a bizottság a községet. Költségtakarékosság miatt a községi hivatal és a helyi rendőrség létszámát csökkentené. A projektmenedzser és a Szőgyén Jövője Közalapítvány ügyvivői posztját ugyanazon személy egy megbízási szerződés alapján lássa el a jövőben is. A megbízási szerződésben a díjazás sikerdíjra korlátozódjon az eddigi havi díjazással ellentétben. Felülvizsgálatot kér a sportklub gáz- és villanyfogyasztása, valamint a község ingatlan biztosításai területén. A bizottság, valamint a vállalkozások és a községi vagyon kezelésének bizottsága beszámolóját is elfogadta a testület. A Kultúra, Sport, Művelődés, Oktatás, Mediális és Reklámbizottság 2 ülést tartott ez idáig. Lebot Szabolcs elmondása szerint első ülésen a sportklub vezetése volt a legégetőbb kérdés. A klub elnöke Kunyik Tamás most már hivatalosan is, a titkár ifjabb Víg Gábor és a csapatvezető Sámson Gábor. A bizottság megbízta a klubvezetést a különféle szakágazatok kialakításával a labdarúgáson túl. A beszámoló szerint a kézilabda, labdarúgó, asztali tenisz szakosztály már megalakult, míg a súlyemelők szakosztálya továbbra is hobbi szinten marad.
A felnőtt labdarúgó csapat 2 fontos játékosát, köztük az edzővel az utolsó pillanatban eladta az előző vezetés. A tavaszi zökkenőmentes bajnokságkezdést 2 játékos hazatérése oldja meg, így tudja majd a csapat tovább folytatni. A leköszönő sportelnöktől a közelmúltban átvételre kerültek a fizikai dolgok, de a könyvelés átadása még várat magára. Amikor ez megtörténik, akkor lesz átlátható a focisták eladása után kapott összeg is, nyilatkozta a sportelnök a bizottsági ülésen. A focisuli folytatódik 6 éves kortól, a diákcsapatban 20 gyerek van nyilvántartva, és az ifjúsági csapat 27 labdarúgót tömörít magába Márton László vezetésével. Tavasszal azonban közülük 8-an már a felnőtt csapatot erősítik, koruknál fogva átsorolnak. A pályagondnoki feladatokat Golán Attila látja el teljes munkakörben. A sportklub a 8. Pató-Pál napokon a környező települések labdarúgó csapataival kupát szeretne rendezni, valamint Fradi öregfiúk rangadót is. A községben működő közmédiában dolgozók is elkészítették beszámolóikat a bizottság által feltett kérdések nyomán. A Nagy Dobra 1000 darabos példányszámban jelenik meg, melynek nyomdaköltségei már csökkentek 135 euróval havonta, amióta nyomdaváltás történt. Ahol csökkenthető az újság havi költségvetése, az a papír minősége és a valós igény darabszám felmérése. A helyi televízió adását 2014. januárjától új szolgáltató szórja. A Konfernet kábel, televízió és internet szolgáltató egyben. A vállalat tulajdonos Kondics Dávid szerint a tavalyi, szinte kaotikusnak mondható helyzet után mára aránylag normalizálódott a helyzet, de továbbra is kéri a vállalat, hogy az ügyfelek kommunikáljanak munkatársaikkal, mert hibabejelentés nélkül a legjobb szándék mellett sem tudnak javítani a vételminőségén. A vállalat nem sokára folytatja a kábelcserét, amihez az optimális időjárási tényezőkre van szükség. A helyi televízió szerkesztősége a bizottság feltett kérdéseit továbbítja a vállalat felé, egyéb adatok és tájékoztatás mellett, amit aztán közreadunk a televízióban és a Nagy Dobrában is. Addig is, ha valamilyen kérdéssel fordulnának szolgáltatójukhoz, vagy éppen szolgáltatóváltás előtt állnak, akkor érdemes felkeresni a www.confer.sk oldalt, ahol részletes betekintést nyerhet az érdeklődő. Ha viszont bejelenteni valója van, akkor hívja vagy a vezetékes számot 035 3 700 400, vagy mobilon is elérhetők az illetékesek 0918 629 918 és a 0905 624 280-as telefonszámokon. A község honlapja átalakítás előtt áll. A bizottság teljes körű kimutatást kér a honlap fenntartási költségeit illetően. Egyben szükségesnek tartja doménnév tulajdonviszonyának megvizsgálását és mielőbbi rendezését. A bizottsági ülésre meghívást kapott Szabó Attila, aki a Nagy Dobra tördelője. Az ő számításai szerint 500 és 1000 euró közötti áron tudja újraépíteni a község honlapját, amelyet dinamikusabb formában tudna elképzelni. A frissítések havidíját 25 euró magasságában határozta meg, amennyiben ez a feladat is ráhárulna. A testület megszavazta, hogy Szabó Attila tervezze és kivitelezze újra a község weboldalát. A képviselőtestület viszont nem szavazta meg, hogy az önkormányzat 1800 euróért megvásárolja a svogin.sk doménnevet. Újra tárgyalást kért egy jóval alacsonyabb összegért. Ha nem vezet pozitív megoldáshoz a tulajdonviszony rendezése, B-variációként új doménnevet kell a községnek biztosítania. A tárgyalással Víg Gábor polgármestert bízta meg a testület. A téli színházi esték egy helyi és egy-egy budapesti nyitrai előadást kínál a 2015-ös évadban, ami az önkormányzati választások miatt alakult így. Azonban a testületi ülésen is elhangzott, hogy a jövőben az önkormányzat szeretné visszaállítani a bérletrendszert a következő évadban. Az Építésügyek Fejlesztés, Beruházás és Területtervezés Bizottságának elnöke Lackó Gábor számolt be javaslataikról, miután fizikailag is megnézték a tájház állagát. Olyan javaslat született, hogy mielőtt döntene a testület a javítás módjáról, a drágább, avagy az olcsóbb megoldással hozza helyre a megsüllyedt falat, alá kell támasztani a gerendázatot, majd pilótafúrással ki kell deríteni, milyen állapotban van a szóban forgó fal. A Régészeti Múzeum tetőjavítást igényel, ha azt akarjuk, hogy az expozíció helye továbbra is itt legyen.
Az udvaron található fából készült pódium felújítását is megszavazta a testület 1000 euróig. Az Alsó Almavölgyi utcában is felmérték a megemelkedett talajvíz okozta problémákat, amely egy hosszú folyamat eredménye, az ott lakóknak komoly gondot okozva, amely a Dobra egy bizonyos szakaszának betöltése óta jelent meg. A bizottság szerint fontos lenne ismerni a község vízrajzi térképét, hogy a hosszú idő óta talajvíz okozta problémát kiiktassa a község. Ezentúl aktivizálni kell a lakosságot, hogy a portályok előtti árkok és hidak átjárhatóságát rendszeres tisztítással biztosítsák. A probléma megoldására projekt készült, a pályázati kiírást kihasználva a volt faluvezetés benyújtotta pályázatát, amely ez időtájt elbírálás alatt áll. A testület a sikeres pályázat esetén szükséges önrészfinanszírozását is megszavazta. Az óvoda épületét is meglátogatta a bizottság, ahol a konyha újraindítása volt terítéken, vagyis, hogy mi mindent kell átalakítani ahhoz, hogy a konyha helyben készíthesse az óvoda ételeit. Laczkó Gábor sürgette a fontossági sorrend felállítását, szerinte a tájházzal kellene kezdeni. Víg Gábor polgármester szerint a fagyok elmúltával nincs akadálya, hogy megkezdjék a munkálatokat, azonban pályázati pénz lehívására is szükség lesz, hogy nagyobb összeggel tudják helyreállítani az épület állagát. A kultúrház akadálymentesítésére készült terveket Blahovics László építész készítette jelképes 1 euróért a polgármester felkérésére. Az elkészült terv alapján az előrelátható költségvetés 1300 euróra rúg plusz áfa. Acélkonstrukció képezi majd az alapot, amit faanyaggal burkolnak. A község több regionális társulás tagja, köztük az Udvardés vidéke. Víg Gábor polgármester szerint a tagsággal járó költségek elég magasak, 2300 euró évente. Kérdés, milyen lehetőségeket biztosít a község számára a tagság a Nagy Líder programban. Branislav Becik Udvard polgármesterét jelölték a társulás elnökének, a község képviseletét pedig Víg Gábor polgármester, Blahovics László alpolgármester és Laczkó Gábor képviselő biztosítja a szavazatok alapján. A község 2 képviselőjét visszahívta a Csongrádi Lajos Alapiskola mellett működő iskolatanácsból Schmidt Vera és Varga András személyében. Simonka István és Blahovics László mellett Lebot Szabolcsot és Laczkó Gábort jelölte. A nyilvános versenytárgyalás bizottsága tagjai a 2014-18-as választási ciklusban Blahovics László, Laczkó Gábor, Lebot Szabolcs, Méri Szilárd, Simonka István képviselők a testület jóváhagyásával. A testületi ülésen Ladislav Mikula, a Zöldek pártja képviselője felhozta a szennyvíz kihordás témáját, kérdéskörét. Víg Gábor polgármester elmondta, hogy bérelt járművel próbálja megoldani a község a helyzetet, mivel a szívatást végző traktor és lajt már kiszolgált gépek. A szennyvíz kihordás mellett meg kell oldani a szennyvíztisztítás kérdését is. Erre egy mód van, jelenleg a búcsi szennyvíztisztító. A bérelt autó 8500 liter űrtartalmú ciszternával rendelkezik, tehát kisebb a régi lajthoz viszonyítva, ami 10 000 literes. A szennyvíz kihordására maradt 15 euró. Simonka István független képviselő hozzászólt a témához, mivel a lakosok nem tetszésüket fejezték ki. Szerinte az áremelkedés elkerülhetetlen, és ez maga után vonja, hogy több slág vezeti majd ki a szennyvizet az árkokba és a kutakba. A lakosok attól félnek, hogy a szennyvíz kihordás majd jóval drágább lesz. Kunyik Vilmos független képviselő egyetértett Simonka Istvánnal, de egyszerűen nincs más hosszú távú megoldás véleménye szerint. A szennyvíz szívatás megrendelése továbbra is a községi hivatalban történik, ahogy eddig is. Kérjük a lakosokat, e szerint járjanak el. A képviselőtestület jóváhagyta, hogy a Szőgyén-Jövője Közalapítvány ügyvezetői posztját Csókás Judit 2015. március végéig töltse be.